fehérvári legények próbálnak támadást kezdeményezni, de volt itt egy előrehelyzés, így a pirosmezes apródok jönnek zárt tolongással. Keresgélik a lehetőséget a csapatok, hogy most rúgással a védő oldal mögé bejutatta a labdát, ami aztán kiment az oldalvonalon, de beleért a piros, a védő, ezért a kékek a fehérvárra jöhetnek. He's coming with the backline, he's a fly off now. Fehérvári kéz a labda, és széle fele támadnak, visszahozva. Betörés, kísérlet, a védők beállították. Újabb gyorsításból szűken támadást szőttek. És most a széle fele nyitott, de úgy hozta a sorsot, középen sikerült áttörni, és megvan a cél. Jó irányzott. Kezdőnk de a hatos kezében van a labda, aztán Villám gyorsan neki lendül. És az oldalban a mentén próbált támadni, de a Fehérvár visszajuttatja egy rúgással mélyen az Esztergom területére belül labdát, megszerezvén Nagy Márk ősi rúgást választ, amikor beleér a védő, visszakattog. Szabi, nem rúghat! Magnus, hetes rögtön! Zárt tolongás kedvezményezettje az Esztergom. Jobb borol, kulcsú másik oldal! Két kézzel búcsú! Ez az, és ott van búcsú! Ez az búcsú! Ez a srácok, gyere vissza, meredek! Keresi az Esztergom lyukat a védelemben. Nem földre vitel, tehát megáll a labda. Melyik oldalon van meg a labda? Számoljam be! Az egyenesen adod! Ne oldalra fussunk, ne rúg! 2-2. Betörés, jó védekezés, tartja a labdát. Nyílt tolongás alakul ki, innen újra jön az Esztergom. Szélső a szélső ellen, lássuk a gyorsaságot. Jó volt a védő, hiába volt gyors a támadó, így a védő ügyesen szűkítette a területet. Megindulás újra az Esztergomnak hozzá előnybe, és kicsit nyomás alá helyezi a védelmet. Esztergom fordítja vissza a támadást, egy bal szélen. Hossza! Alapúcsú egyből! Menj ki a pálya szélére! Még mindig az apródó kezén a labda próbálkoznak, de hősiesen védekezik a Fehérvár. Nagyon nehezen jut előre a támadó, most viszont egy büntető történt. Szabálytalankodott a földön, fekvő, megjátszik az apródok csapata. Egyenes passz, Pazsi! Előre betörés, mélyfogás is sikeretlen, de megállt a támadó, de kilépett a fogásból. A játékvezető úgy ítélte meg, hogy a támadó játékos nem segítette, a lámogatótól nem gátolta a védőt, hogy odaérjen, ezért fordult az akció. Fehérvár azt választott, hogy a büntetőt az oldalvonalon túlra vittatja rúgással, a bedobás joga az övé.
utána egy óra, vagy 2 óra játszani, és nem értesz. De az, hogy a meccsen van és friss sérülés, hogy picit lokalizáljuk arra. Mindig egyelőre az állás, azóta az apródok próbáltak visszavágni a Fehérvárnak, de itt a félidő végére újra a Fehérvárnak a labda. Nem vagy, hogy Egundnak befújjon! Janika! Ez a szeretet jele! Ez a szeretet jele és a törő! Újabb büntető az Esztergom javára, amit még meglátszik ebben a félidőben. Szabinál a széle a szabad! Rúgsz a labdát! Hát se tud hosszú passz! És gyere emberig megy! Széle fele, hátra több a lehetőség. De a védő a helyén és meg is állította a támadót. Vissza jobbra, hosszút! Tovább! Miért nem adott, ez simán! Megint csak egy 20 méteres szélső paszt, hátra a szélén van hely, de itt is a védő a helyén. 22-esen belül játszik az apródok, de a Fehérvár semmit nem enged, a tapottat nem enged. Úgyhogy eddig mentő ez a labdatartás. Játsz meg, büntető, játsz meg! Mi van? De nem jössz ki, hanem leülsz a pályán belül! De az apródok még mindig ott vannak, támadó harmadban, próbálják a lyukat megtalálni. Egy áttörés, közel a célvonal, ami sikert is ér el. Dufakrént visszavehetek? Igen. Ez az Bulcsú! Fehérvárnál tehát a labda, és innen indul a második félidő. Megszerezték a kezdőrúgást, és a betörési kísérlet. Jó védőmunka. Tolongást ítél Esztergomi apródok felé. Ez ugyanaz, igen, nem tudjuk, hogy Következő mérkőzésre felkészül a Debreceni Egyetem csapata, valamint a Sopron és Sasok, akik nem csak itt bajnokságban, hanem akár egyetemi bajnokságban is megmérkőzhetnek egymással. Lássuk itt, hogy a rugby Sevens tornán Fiasztánit Esztergomba hogy produkálnak majd. Most addig még az apródok és a Fehérvár küzdenek, hogy a felsőház vagy az alsóház. Felsőház vagy alsóház. Visszaváltottak az Esztergomi apródok játékosa, aki meg is szerezte az Hol van a vőleg? Hol van a Fehérvárnál a labda. Igen, fordíthat ki ellentámadásra, és próbálja a kézről kézre adni, de valahogy beleütöttek meg. A szemafort jelez a játékvezető. Az azt jelenti, hogy előreejtés, tolongás, Esztergomi apródok javára. Nem fekszik a gyerek egyre. Azt mondta, hogy megtudott, hogy lesz a 4-es, mondta, hogy holnapra már
Egyből mész a labdáért, Bulcsú, ez az! Szabad a labda, szabadon játszható. Nagyon jó! Büntető rúgás a Fehérvárnak, nagyon hosszan irányítja ki a rúgást. Fogd már le! Fogd le jobban! Csöng a füle, meg kapott rá egyet. Lassan csordog el a mérkőzés, eddig még senki nem mutatott nagy dominanciát, kiegyenlített verőharca ez. De az egyelőre az Esztergomi apródoknál. Hogy maradtál tele? Attól szállj te hátra! Hát ez a legjobb volt. Dolgozunk. Nem az. Hosszú bedobás egész a tízesig, ő megszerezte és a Fehérvár életben tartja a labdát, ahonnan lennél egy mozdulattal próbált a Fehérvári előnybe kerülni. Végén lehetősen 3-1-ben támadhat az apródásokra, de a labda bizony előbb a kézben. Ez hiba. A Fehérvárhoz kerül vissza a labda tartásokra. Gyere Basnak el a labda! Gyere Artósz! Szomjátok srácok keményeket! Bazsik a sarkazd el! Össze, menjél le! Fog! Össze! Menj át a labda! Gyere, kell lesz! Menj középre! A Fehérvárnak sikerült az elfutás a szélén, a 9-es számú játékos a lányok üdvrivogása mellett célszerzett. Kérdezte az egyik srác, hogy van egy jégség, miért kell neki, azt nem értem. Van minden, még jég. Minimális előny, Fehérvár eddig felső házba jutásért vezet, és megpróbálkozik most az Esztergom egy újabb támadással. Menjél, Erka, menjél! Ez bizony sprintverseny lesz. Egész a célterületig 6-10-es kampán. Pontot is szerezhet. Ez a Kristó! Zárás egyből zárás, lenne a keze! Így van! Büntető, szabálytalanul átesett az esztergomi játékos. Fehérvárnak pedig van esélye, hogy erőteljes rohamot indítson itt a vége felé. Büntető, magas fogás, Fehérvári büntető, újra támadhat, újra kezdheti a próbálkozást. Van támogató, van labda, életben van, szélső a szélső ellen. Lefelé támad röviden, de... Még így van, az a játék. Ruki! Meg kell szerezni! Ruki! Birkózás még megy a labdáért, és aztán egy Vénku fejlett fel, igaz? Hogy 17-14 az esztergomi apródó Fehérvár meccs végeredménye, így az